Ami volt, visszavonhatatlan holt. Álomkép, vízió. Kár visszamenni oda, ahol jártál, az már csak bazári vásár. De itt van a csodás látomás, a bölcsesség hordozója, a tündéri csodás, ezt kell teljes elhatározással védeni, szeretettel továbbvinni, megőrizve tovább adni. Ebben tudsz hinni, ó szívem, végső bölcsesség szíve. Megvédelek. Ami van, van. Ez az, ami áthat. Minden más várhat. Belesimul a tér és idő, tovább visz mindent, és nem látszik. Honnan, hová? Nem látszik, mégis játszik. Te és az én, ifjúság és az énség eltűnik. Marad az időtlen lehetőség, amit túlmutat a kopasz, csupasz földi léten, és magával ragad, és betölt, beteljesít, és felemel egészen.